A sminket meg. A sminket, A igen. smink meg volt, igen. Nyugodtan helyezd magad kényelemben. Itt vagyunk az Econ Pénzügyi Akadémián. Mi hozott téged ide erre a programra? Erre a programra hát volt időm, és azt hasznosan szerettem volna eltölteni. És azt mondtad, hogy hasznosan szeretted volna eltölteni, így találkozott-e az elvárásaiddal a program? Igen, teljesen jó volt, tetszett nagyon. Élvezetes volt főleg az előadás, mármint a színház. Igen. Ez egy új megközelítés a pénznek, és több gondolat is jött. Látod-e már azt, hogy milyen módon fogod beépíteni a mindennapjaidba, vagy miben fogsz változtatni ezután a képzésprogram? Hát abszolút, de semmi. Hát, hogy mondjam, le kell, hogy ülepedjen. Persze vannak, vagy voltak okos gondolatok benne, megkapjuk a szlájdokat is, és azt átnézem. Tanultam szerintem. Ha másoknak ajánlanád, azt mondod, hogy valamennyit tanultál, meg élményt is jelentett. Ha másoknak ajánlanád, miért érdemes idejönniük? Hát mindenképp egy új megközelítése a pénznek, meg magának a befektetési vagy megtakarítási formáknak, már olyan értelemben, hogy új gondolatokat adnak, vagy valakinek lehet, hogy nincs is gondolata róla, tehát eleve gondolatot ébreszt. És ez a színházi megoldás, ez nekem nagyon tetszett. Nem azért a szerepet, tetszett. Hogy érezted magad? Jó, eddig nagyon jó. Rendben van. Köszönöm szépen. Szívesen. Ja, köszönjük szépen. Köszönjük szépen.